És az elsődleges motivációnk az volt, hogy érezzük jól magunkat, és úgy menjünk haza innen, hogy megérte eljönnünk. Szeretünk volna a döntőbe jutni, amikor ezt láttuk kézzelfoghatóvá válni, akkor nagyon boldogok voltunk, és mindent megkaptunk a hétvégétől, amiért jöttünk. Nagyon jól éreztük magunkat. A Q1 volt talán az egyik legjobb futamom, és a másik páratlan a Q3, a két páratlan futamom sikerült nagyon jól. A Q2-t és a Q4-et ezt egy picit elásítoztam, vagy nem is tudom, elfigyelmetlenkedtem, mert megpróbáltam elspórolni, de a Q1 egy nagyon jó kezdés volt ahhoz, hogy a hétvégén így tudjunk menni. Egyik legjobb versenyünk volt. Azzal, hogy karcmentesen vége a napnak és döntőbe bejutottunk, illetve ott is úgy gondolom, hogy sikerült egy jót szerepelnünk, illetve egy nagyon jót meccselni a Pál Krisztiánnal, és a Höllerrel egész hétvégén kergettük egymást, ugye nekünk 10 éve ismerjük egymást, nagyon jó kapcsolatot ápolunk, úgyhogy tulajdonképpen mindent megkaptunk ettől a hétvégétől.